Na sziasztok srácok, itt vagyunk egy következő videóban, és nagy fémdobozt fogunk bontani, nagyon vártam már, hogy bontsak egy jó kis nagy fémdobozt. Érkezett a kollektortól egy mini doboz még pénteken, vagyis ma, amikor veszem fel, és hát szokás szerint nem szoktam így kibontogatni őket, videóban kibontogatni őket, hanem videón kívül, és volt benne egy király FIFA 365 nagy fémdoboz, kollektornál van végre FIFA 365 széria, tavaly is már jó párszor kérdeztétek, hogy lesz-e náluk, hogy mikor lesz, hogy lesz, mit lehet tudni, most van, úgyhogy meg is nézzük a nagy fémdoboz srácok, megszokott intro, és utána bontsuk ki. Ráadásul ez egy extrább nagy fémdoboz, olyan értelemben, hogy a magyarban 6 csomag van 4 limitált mellé, ebben viszont 10 csomag van 4-gyel több a 4 limitált mellé, és hogy elnéztem a Collector oldalán, még lehet választani szint is, mert Panini az idei FIFA 365-re 3 fajta nagy fémdobozt adott ki, ami színben eltérő, van ilyen kék, ezüst, arany, vagy ilyen aranykék, vagy aranyperezüst, tehát azt meg tudjátok majd nézni a kollektornál. Én köszönöm szépen nekik a lehetőséget, hogy megnézhetem ezt a nagyon durvának ígérkező nagy fémdobozt. Link ott lesz a leírásban. Nyilván drágább, de sokkal több csomag van benne, illetve aki szereti gyűjtögetni a nagy fémdobozokat, ő tud választani szint is. Jó! Szóval megbeszéltük, hogy van benne 60 kártya, 4 limitált, nagyon durva, nagyon-nagyon komoly. Ugye ott van a hivatalos FIFA licenc, alkalmazáshoz QR kód le lehessen tölteni, illetve semmi más nincsen. Itt írja egyedül angolul, hogy a limitált kártyák azok nem az alapszíra részei, hanem külön lehet őket gyűjteni. Jó, ugye a magyaron itt magyarul le van írva, mert mindenféle külföldi nyelven. Igazából ennyi. Bontsuk fel a tetejét itt a perforációnál. Szokásos paninis fémdoboz, paninis csomagolással, és de jól néz ki. Ez az arany, ez nagyon durván jól néz ki. Többit nem tudom, mert így még nem is bontottam. Ez az első nagy fémdoboz bontás, de ez nagyon szépen néz ki. Ugye cserék tárolására se utolsó. Egyből itt vannak a limitáltak. Ebben akkor 4 kicsi van. Valaki nem szeretné gyűjteni az XXL limitáltakat, hanem a kicsiket részesíti előnyben. Neki tökéletes választás, meg amúgy bárkinek. Már csak a 10 csomag miatt is nagyon durva. Összerakom a nagy fémdobozt. És ide félretesszük. 10 csomag. Nagyon-nagyon durva. 10 csomag. Hát konkrétan annyit bontottunk a második videóban, most már még limitáltakat is nézünk mellé. Valahogy úgy csináljuk, hogy kibontunk párat, és mindig megnézzünk egy limitáltat. Az elsőnk pedig egy Gavi. Nagyon király. Nagyon-nagyon szuper a Barszából. Már most jó limitáltak jönnek. Nézzük is az első pakkot mellé. Ott a top... Mi? Milyen top master? Invincible egyből. Ott az Invincible. Beindult végre a tegnapi videó. Itt is van a szállát top master. Direkt itt hagytam, hát a bevonza rert. Bevonzotta. Ott van Neymar, Courtois, Van Dijk, Kimmich. Fú, de jól néz ki. Nagyon-nagyon jól néz ki az Invincible is. Végre megindult itt a rare áradat. Nálam is. Nagyon-nagyon komoly. Hát nézzük meg a többi kártyát is, mert az így elmaradt. Van egy PSG mez, aztán Nielsen, utána Eriksen, még egy Lukaku, illetve Ráns az Ajaxból. El se hiszem. Végre! Már jól néz ki az album első oldala is, van 2 kártya, nem csak az ürességet kell nézni. Egy minérós felállás a következő pakban, aztán van még egy Savic, egy Ter Stegen, Azpilicueta, utána Ferran Torres, illetve Jaremchuk még a klub Brügge-ből. Azt mondom, hogy eljött az ideje egy következő limitáltnak. Nézzük meg, egy támadó lesz, méghozzá Joao Félix limitált kiadású kártya, nagyon király. És ennek pedig nincs itt pozíciója a következő limitáltnak. Na az mi lesz vajon? Az mi lesz? Ugye Félix a szériában még az Atletico Madridban szerepel, de már bőven lezárta a Panini, mire elment ugye a Chelsea-be kölcsönbe. Jó Milános logó, utána Game Changer Mount, és jó lenne Momentum kártyát is nyitni 200 csomagonként. Dumfries, Araujo, van még egy Szesnyi kapus, illetve Weindahl az Ajaxból. Következő pak. Hát ilyen filmdobozzal azért rendesen meg lehet boostolni az albumot, 10 csomag, meg egyebek.
Van egy second skin az Ajaxból, egy fans favorite Rashford, utána Tomori, még egy Tomori, Titan Tomori, Teammate Tomori, jól összehozta a Panini. Egy következő Félix kártya, illetve De La Cruz még a River Plate-ből, ha ki tudnám mondani. Na jó, nézzük meg ezt a limitáltat, mert nagyon izgat, hogy mi. A coin lesz. Aztán srácok, akkor nyugodtan ott már láttátok a kódot. Elfelejtettem, hogy coin is van hozzá. Azt hittem valami mini csapatkép, vagy valami kis érdekesség, de ott van a 350 coin kártya. Három játékos, illetve egy coin kártya jár a nagyfém dobozhoz. Nézzük is a következő pakkot. Inter logóval kezdünk, alatta pedig egy Bergkvist az Ajaxból, ott jön egy Ronaldo, de előtte még egy Skriniar, Ronaldo, United, Cucurella, illetve még egy Danilo a Juventusból. Ronaldót is eltilthatják 30 napra a Juventusnál, ugye most van egy ilyen kisebb pénzügyi botrány, hát nagyon komoly szankciók várhatók még, ahogy olvasom. Tök mindegy, hogy Ronaldo már nem ott focizik. Van egy Sporting, second skin, utána fans favorite, Ajax, van még nekünk egy Bednarek kapus, utána Havertz, egy Zarako, illetve Valverde a Realból még. Van négy csomag, úgyhogy bontsunk ki még egyet a következő limitált előtt, ami egy kapus lesz, ha jól nézem itt a kártya hátulját. Azt hittem Topmaster, de nem. Valamiért ez a csillogás most megzavart. River Plate felállás, illetve Giant Lewandowski, méghozzá a legalsó ugye ebbe a oszlopos elrendezésben. Nagyon szuper, azért a Giant kártyát is félretesszük. Van még egy Dominator Morata, egy Devrey, Coates, illetve Mbappé teammate kártyája a végén. Na nézzük a kapust, hogy ki lesz. Donnarumma PSG-ből, Ter Stegenre tippeltem. Először már nem tudom, hogy Ter Stegennek van-e limitált kártyája, de Donnarumának is nagyon örülünk. Van még három csomagunk, azt mindenképpen nézzük meg. Egy logóval kezdünk, aztán alatta van egy Marquinhos Titan, utána teammate, Coleman, Douglas, van még egy Nika, illetve Keno a Mineiroból. Utolsó előtti pak a nagy filmdobozból. Indítunk egy Juventus mezzel, aztán Modric fans favorite, utána Kovácsics a Chelsea-ből, egy Mbemba, Cucurella, azért jönnek duplák filmdobozon belül is, Danilo. De ez a két lap benne volt az egyik előző pakban, és nem is Danilo volt az utolsó. Valamilyen érdekesség van. Panini rendszerezőgép vicces kedvében volt. Utolsó pak, felállás. Ott is van a Sportingtól, aztán egy Rising Star Taylor, még egy Magician James Rodriguez, aztán Carrasco, egy Captain Tadic, illetve a végén van még egy Zaracho a Mineiroból. Hú, srácok! Elég komoly bontás volt ez az Invincible, elképesztő, végre sikerült. Egymás után két rare, két videóban, elképesztő. Vagyis most már ugye X-Rare, Invincible X-Rare 50 csomagonként lehet nyitni. Wow, nagyon-nagyon meg vagyok elégedve ezzel a nagy filmdobozzal. Nézzetek fel a Collectorra, FIFA-ra 65 termékek iránt. Mindenképpen link ott lesz a leírásban. Úgyhogy srácok, én köszönöm nektek a figyelmet. Jövő héten találkozunk egy következő videóban, és ha ez a videó tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornába, hogy ne maradjatok le az ilyen király bontásokról. Jövő héten találkozunk, addig is legyetek jók, sziasztok!